Ja. Na, eljött az ideje, újabb fejlesztések következnek a gépnél. Egy már megtörtént. Méghozzá ott egy, mi ez? Benku GL2250-es monitor, 22 incses, Full HD felbontású, jelenleg Full HD-ban is üzemel. Ugyanúgy a főképernyő, ami egy 24 incses Polaroid TV, az is jelenleg az a fő monitorom, és akkor ugye lent meg a vlog csatornámra éppen megy fölfele. Mi történt? Ja, csak a mentésnél történtek gondok, jó van. Akkor majd utána rá kell nyomnom. Szóval megy egy vlog videó oda föl. A csatornára, erre a csatornára elindul a Creativerse következő epizódja. Ja, néha még az is be van üzemelve, de már most nincs rá szükségem. De térjünk is vissza az izéhez. Történtek olyan upgrade-ek a gépen, amik nem kerültek rögzítésre, illetve csak egy ilyen van. Ugyanis még mindig nem kerültek föl az oldallemezek azért, mert most szükségem van arra, hogy nyitott legyen. De térjünk egy kicsit vissza. Ugye ott a CPU hűtő, arról volt videó, viszont alatta ott van ez az Asus Strix Gaming GeForce GTX 950-es, amiről viszont nem készült videó. Ennek azon egyszerű oka van, hogy hát őszintén szólva nem bírtam kivárni. És gyorsan túl akartam lenni rajta, hogy belerakom és teszteljem. De nézzük, mit vannak ezekben. Mi van a dobozban? Na, ez valahogyan ki kellene bányászni belőle. Amazon doboz félre. Tessék. Ez kérem, alásson. Egy gyere ki. Ezt letakarjuk. Jó lenne, hogyha fény felé fordulnék. Egy Windows 10. Méghozzá a home verzió, de nekem csak emiatt a címke miatt kellett. Úgyhogy lesz neked 70 pont. Ugyanis a laptopon azon egy jogtiszta Windows 10 Pro van, és a gépen most így egy Windows Home lesz, szintén jogtiszta. Nem értem amúgy, hogy egy otthoni felhasználásra miért kell nekem mindig megvennem. Vagy nem az, hogy nekem, hanem az embereknek miért kell külön-külön megvenniük minden egyes gépre. Majd elmesélem a történetet, hogy jártam, ugyanis megpróbáltam egy kicsit sumákolni, és susmusba aktiválni a Windows-t, ugyanis, ha itt most megnézitek, lehet, hogy jobban járnék, hogyha ezt letenném tálcára. Activate Windows. Szóval, én azt megpróbáltam susmusba megoldani, vagyis sumákba. Aminek az lett az eredménye, gyors megpróbálok rákeresni, csak azért, hogy azt mondja, Windows 10 Activator. Ott van. KMS Pico. Így hívják. Le ne töltsétek, még véletlenül se. Ne foglalkozzatok vele. Ugyanis utána nekem itt
folyamatosan reklámok jelentek meg, és 5 másodpercenként újabb és újabb és újabb és újabb és újabb és újabb, rengeteg újabb parancsikon jelent meg úgy, hogy mindig azt mondtam, hogy elutasítom, nem engedélyezem, csak a Pico kell nekem, hogy aktiválja, semmi más, úgyhogy azt felejtsétek el, az szar. Azt írták róla, hogy az jó, de az a kalapszar. Úgyhogy bemérgettem, felmentem az Amazonra és megvettem a Windows Home-ot. Úgyhogy most akkor 2 Windows-t vettem, 1 évvel ezelőtt vettem meg a 8 Pro-t, amiről ugye most fel van frissítve. Most meg a Home-ot. Na, de mi van ebben a másik dobozba? Amit be is kell szerelni. Here we go. Mennyi dobozom van? Ezt kérem alassan. Jó lenne, ha nem nyukálnék bele a kamerába. Egy Western Digital 1 terabájtos Blue háttér, vagyis HDD, amit be is kéne szerelnem a gépbe. Ugyanis most csak... Jó, van, ne nyikorogjál. Ugye ez az egy Kingston 120 gigás SSD van benne jelenleg, amin van ugyan még hely, de hogyha én itt most elkezdek rögzíteni gameplayeket, vagy bármilyen videót, vagy csak játékokat föltelepítem, akkor hamar el fog fogyni a hely rajta. És ezt úgy terveztem, hogy akkor ez ketté lesz osztva, talán 2-500 gigásra, és akkor az egyik különböző adatok tárolására lesz, a másik partíció pedig fogadja majd a videókat. Meg kéne próbálnom az Nvidia Shadow Play-t is. Szóval ja, most ezek lesznek beépítve, és akkor már csak plusz memória kell, mert hogy most egy 8 gigás modul van benne. Ja igen, és ezt az AKG K240 MK2-es stúdió fejhallgatót használom. Illetve ezt a Behringer C1-ós mikrofont. Ja, az a laptopomnak az 500 gigás HDD-je, ami USB 3.0-an kommunikál, és ott van benn valahol, igen, az a kis fehér darab, az pedig a 8 gigás memória modul. Na de nem is húzom tovább az időtöket, legyetek jók és szavatiszták. Trá!